számot azért számoltuk, nem azért, hogy a madarak hazataláljanak, hanem ugye azért, hogy az adminisztrációjukat tudjuk csinálni. Egy kollégám nemrégen végignézte itt az utat, őtőle tudom ezt a kb. 60%-os foglalási arányt, és gyakorlatilag van egy adatbázisunk, ahova vezetjük országos szinten, hogy különböző ilyen számozott regisztrált adóinkban hol és milyen fajú madár költött. Hát ugye ennek az aranykora az 1910-es években volt, akkor volt Magyarországon egy odugyár. Semmi más nem csinál, csak madárodokat gyártott, az erdészetek rakták ki. 12 000 odút gyártottak le pár év alatt. Na, ezt kiveszem. És hát még mindig nem értük el ezt a számot, de alapvetően közelítünk hozzá. Hát ő egy fiatal pár volt, ők albérletet csináltak maximum, tehát ők nem voltak még ügyesek. Látszik, hogy a gyökér aljat azt leginkább a fűszálak, a száraz fűszálak helyettesítik. Hát gondolom kevés gyökeret találtak. Ez az idősebb madaraknál is előfordul, és rárakta ezt a szép mohapárnát, de nem elég vastag. Tehát ebben valószínűleg költött azért madár, mert látszik a nyomokból ítélve, hogy költhetett. Nagyon kevés szigetelő anyagot tett bele, annak ellenére, hogy hideg volt a tavasz. Tehát ők még nem voltak eléggé tapasztaltak. Mindig kitöltik a fészeknek egyébként a teljes alját, ajzatát, és nagyon érdekes, hogy a címkék is, és más énekesmadarak is a fészek csészét kicsit eltolják a középtől, nyilván, hogy kényelmesebben elférjen mondjuk a farka a madárnak, illetve hogy be tudjon úgy ugrani az oduba, hogy ne rögtön a fiókák fején landoljon.